A távol-keletről származó küzdősportok közül a judo, a karate és a taekwondo is nagy népszerűségnek örvend idehaza. Idővel sportágak mellé szeretne felzárkózni a sumo sport is, dr. Ancsin Lászlónak, a Magyar Szövetség elnökének a vezetésével. Elég régóta itt vagyunk Magyarországon, már 1995-ben letettük itthon a névjegyünket, és aztán Európában és a világon is. Tulajdonképpen ez annyiban sztereotípia, hogy a profi szumóban nagy darab, nagy súlyú férfiak küzdenek egymással, ebbe az amatőr szumóban majdnem minden ugyanaz egyébként a versenyszabályok, illetve a meccsek küzdelmek. Annyi a különbség, hogy meglepő módon hölgyek is üzhetik, ahogy Japánban ezt nem, illetve vannak súlycsoportok, hasonlóképpen, mint más küzdősportokban, kicsit kevesebb, tehát felnőttek között van 3 kategória, 3 súlycsoport, ahol küzdenek a fiatalok. Ezt már egyébként egész kiskorban, 8 éves korban is el lehet kezdeni, és küzdenek is itt egymással szép számmal. Ez egy kicsit, vagy nem is kicsit, azt mondanám, hogy nagyon közel áll a grundbirkózáshoz, ami egy diákolimpiai sportág. Aki elkezdi, annak könnyű dolga van, mert egyszerű megtanulni, és gyorsan elérhet oda, hogy versenyezhet is, ha akar. A NAT-ban is a küzdősportok benne vannak, és igyekszünk majd kicsit közelebb kerülni. Testnevelő tanároknak most tartunk előadásokat, hogy mi is a sumo. Akikkel beszélünk, azok nyitottak ezzel kapcsolatban, úgyhogy én reményem szerint tudunk segíteni nekik az iskolában is, tehát hasonlóképpen, mint más sportágak, bemegyünk és esetleg órán tartunk órákat, és meg tudják tapasztalni ezt a gyerekek, hogy ez egy nagyon jó elfoglaltság. A fiatalok a szumót gyakran a birkózással párhuzamosan űzik, és a jelenlegi legnagyobb reménységek is így kezdtek el foglalkozni a japán eredetű sportággal. Amikor apukámmal elkezdtünk birkózni, illetve edzősködni, nála kezdtem el ugye a birkózást, és kevés versenyünk volt abban az időben, és levitt minket ilyen sumo edzésekre, meg versenyekre is, hogy legyen több versenyünk, és ki tudjuk magunkat próbálni más sportágban is, de a kettő az kiegészíti egymást. Nagyon kell koncentrálni, ami szerintem egyes embereknél talán kihívás lehet. Pillanatokon múlik az egész. Minden attól is függ, hogy éppen milyen mentális felkészültségben van az illető, nem csak, hogy milyen a fizikális felkészültsége. ...2014-ben a birkózással egyszerre kezdtem el a szumózást, mert kevés versenyünk volt, és ezért elmentünk szumózni is, és sokkal több verseny van benne, nagyobb koncentráció kell, megszerettem nagyon. A szumóban szeretnék ismét Európa-bajnok lenni, és majd a VB-re is kijutni. Előny is, meg hátrány is azoknak a szumósoknak, akik mondjuk birkóznak. Ugye nyilván az a kondíció, az a fogás, repertoár, ami itt megvan birkózásban, ezt tudják hasznosítani szumóban is, illetve ugye vannak, akik ugye nagyon ügyesen szaltoznak például. Ez viszont elképzelhetetlen szumóban, tehát akinek benne van a vérébe, hogy leszaltozza az ellenfelét, az itt sajnos valószínűleg ki fog kapni, mert először akinek a bármilyen testrésze leér szumóban, az veszít. Tehát ha én mondjuk eldobok egy másik embert szaltóba, akkor rajtam keresztül fordítom ki az ellenfel, tehát itt akkor veszítettem, úgyhogy erre nagyon kell vigyázni, ezért mondom, hogy előny is és hátrány is a más küzdősport. A magyar fiatalok rendre jól szerepelnek a nemzetközi porondon, és az idén is szép számmal gyűjtötték az érmeket az utánpótlás világversenyeken. Az utánpótlás bázisunk remek, kiváló. Az elmúlt időszakban is 38 résztvevővel vettünk részt az Európa-bajnokságon, ahol 14, 16, 18 éves korosztályban küzdöttek a fiatalok. Közel 30 érmet hoztunk haza a különböző súlycsoportokból és kategóriákból. Tényleg fantasztikus eredményeket érnek el. Itt ami nehézkes, ugye ez nem olimpiai sportág, hogy a felnőtt korban is meg tudjuk tartani őket. Felnőtt korban vannak már nagyon kevesen. Tényleg azt mondom, hogy az igazán elit az 4-5 főre korlátozódik. Tehát ez a legnagyobb gondunk, illetve reményünk az, hogy a jövőben ezeket a fiatalokat elég sokáig, 23-25 éves korig meg tudjuk majd tartani.